pálinkás jó estét. Ne? Azt elhiszem. Mit szólnak ez a rókához, ne? Most lőtem csapdával, ne? Nézzék meg ezt a kidolgozást, hát érdemes meg, Jaj, szegény, és milyen majos, mi? Csupa maj. Csupa maj. Na, maj lövök hozzá kis naftalint is. Csendesebben vigadjanak. Lábújhegyen nevessenek. Elzavarják nekem a vadakat. Mit gondolnak, hol vagyunk az erdőbe? Ott. Jaj. Híres vadász vagyok én. Kis angyalom. Csak nagy vadral lövök én. Erre kis angyalom. Hogyha puskát emelek, hát reszketnek a verebek. Kis angyalom. Jaj. Ja, Istenkém, édes Istenkém, csak tudnám, hogy hol vagyok. Borzasztó, úgy eltévedtem ebben a kerek erdőben, mint a szegény kis piroska. A piroska és a farkas című mesében. Ez a farkas belépője. Na, csak nehogy én is találkozom véletlen egy farkassal, mert akkor jó nézek ki. Bár egyszer már találkoztam egy farkassal, de szerencsére az nagyon öreg volt. Olyan rosszak voltak a fogai, hogy csak úgy tudott volna engem megenni, ha előbb én megrágom magam. Jaj, apropó farkas, mondják én, nem láttak véletlenül errefelé szaladni egy nyulat, mi? A kis tapsi fülei voltak, és egy kicsit bandzsított, így, nem láttak? Mi? Nem? Az egyik szemem mindig a káposztás kertben érhet, így, nem? Nem látták, hallatlan kérem, hallatlan. Már 3 hónap óta üzem azt a nyulat, csak nem gyerekkora óta. Ilyen kicsi voltam, hogy először puskát emeltem rá. Ilyen, jaj, hát a múlt héten láttam utoljára, hát igaz, hogy csak úgy futólag. Hát hogy megnőtt, kérem, ilyen nagy és ilyen kövér. Olyan zsíros, hogy csak szódabikárbónával lehet rálőni. Pedig én nagyon szeretem a nyulat. Jaj, de szeretem a nyulat. Ha az is lettem vadász, gondoltam, mind a csak egy nyulat lövök, és 3 zsemlegombócot. Már nem halok ilyen. Mert tetszik, mi ezzel úgy van az em... Jaj. Az ujjam beakadt a puska csőbe. Kiné van egy dugóhúzó? Nekem, de nem csak nyúlra szoktam én vadászni, á, dehogy. Lövök én mindent, ahogy jön. Rántott csirkét, idei libát uborka salátával, de pénteken csak mákos tésztát lövök. Mert én tartom a böjtöt. Erre a nagy erdőn, végestelen végig. Minden kis bokorban vatkan rémlik. Ha meglátok egyet, kettőt, hármat, már is fenni kezdem a puskámat. Nekem, a vaddisznó úgy eszembe, hogy a múltkor volt egy izgalmas vadászkalandom, mindjárt elmesélem, csak leteszem ezt a fenőkést. Kell a fenőnek. Ide teszem a puskámat is. Nagyon vigyázzam a puskámat, kérem, mert nincs megtöltve. Nekem, hát a múltkor ilyen vaddisznóra volt gusztusom áfonyával. Úgy szubizom, fogtam magam, felültem egy autóbuszra, vettem egy átszállót, és kimentem vadászni a... Na, a Radvány sötét erdőben. És a... Ja. Mi? Ez a Radvány sötét erdő jut eszembe, hogy én nem szeretek legykázni, de azt mondják, nem tudom, hallották, én most hallottam, állítólag, jöjjenek egy kicsit közelebb, állítólag a Radvány sötét erdőben halva találták Bárci Benőt. Nem tőlem hallották, nem én mondtam, na hát azért. Hát szóval kérem, majd leszálltam az autóbuszról, egyenesen beléptem az erdőbe. Mentem, mendegéltem, majd egy tisztásnál megálltam, és vártam a vadat. Vártam a vadat hosszú mél a lesben, mint Mátyás király. Tetszik emlékezni, annak idején Mátyás király is vaddisznóra vadászott. Hogyne, csak aztán szép ilonkát talált el. Ahol is hagytam abba, kérem. Igen, vadászott közben már erősen rámesteledett, de én mindig ott kuporogtam a bokorban, és vártam a vadat. Egyszer csak észreveszem, hogy valami mozog a bokorban. Mama mi mama, mi mozog a zöld leveles bokorban. Azt hittem, hogy vagy egy vadkan, vagy egy nyúl, se nem nyúlkan, se nem vad, se nem vadnyúl, se nem kan. Én ültem a zöld leveles bokorban.
Na, kérem, őszintén szólva, nem is bánom, hogy akkor nem találkoztam vaddisznóval. Egyáltalán nem bánom, mert képzeljék el, csak amikor hazaértem, akkor vettem észre, hogy nem is vittem magammal a puskámat. Bár tessék elnéni, kérem, sokszor az is baj, hogy egy ilyen magamfajta vadász magával viszi a puskáját. Én amúgy egy ilyen ősz vadászaton voltam, és elétem került egy gyönyörű szép ősz suta. Én, mi? Suta. Nem tudom, mi az a suta? Nőz! Nőz! Aj, gyönyörű állat volt a bestia. Karcsú, kecses, olyan lábai volt a becses, szóval nem akarom dicsérni, hát semmi érdekel. De olyan lábai voltak, mint egy ősznek. Szép, hosszú ősz haja volt. Egész fiatal volt, és már is ősz volt. Hát Isten, korán őszült meg. És milyen kacér volt, nem fél tőlem, nem, oda tőlem egész közel, megrázta a sörét, és rám nézett így. Erre én is megláttam a sörényemet, és visszanéztem rá így. Egy darabig farkas szemet néztem az őzzel, majd felemeltem a puskámat, célba vettem, és éppen lőni akartam, amikor hátulról megbökött valaki. Háttal nézek, hát a bika volt. A szarvas bika, ekkora agancsokkal. Bocsánat, mondtam, talán a kedves férjhez van szerencsém. Erre a bika bőgött egyet, bőgött, zakogott meg taknyos kölyök, és amikor kicsit megnyugodott, belém rúgott. Vérben forogtak a szemei a féltékenységtől, de kérem elvektem, ez ami tévedés lesz, hát én nem csináltam semmit, nem én szarvasztam fel önt. Én most látom először a nagyságot, asszonyem. Na de beszéltem én neki, óriási batrán csinált, hagyj így, megúj, hagyj így, megmutatom magát, ágasárves mindesét, vele tudomásul, ez a te érem elszajom. Na képzeljük, azt akart, hogy vegyem el feleségül, na de hát ez már van. Na de kérem, nem szeretek kicsegedni, de vadásztam én már Afrikába is. Mi? Becsület, szóval Afrikába vadásztam. Még zebrára. Jaj, kérem, hát a zebra húsnak nincs párja a világon. Kedvenc étem a pirított zebramáj. Jaj, hát az milyen finom. Egészen olyan, hogy magyarázom meg. Pontosan úgy néz ki, mint a pirított borjumáj, csak csikos. Mi? Ja, és a zsiráf, pörkölt pacal, nem ettem még ilyen zsiráfpacot? Jaj, az úgy hagymában megy, jó ressent abba tunkolni, rá egy korsó. Nem ettek még ilyen zsiráfpacot? Ne? De hát hogy lehet, miért? Nálunk is lehet kapni, kész ételbe. Csak az van ráírva a dobozra, hogy paprikás csirke. Hát jó estét kívánok, most elmegyek, mert vadászni kívánok. Jó estét kívánok, én már kicsi gyerekkorom óta vadászok. Amíg így megnőttem, de sok bakot nőtem. Hát jó estét kívánok, remélem sok nyulat lövök. De ha hívnak, visszajövök, fadatszolnak, még valamit csinálok. Ritz, prác, prác, prác.